A videót sok szeretettel küldeném az svtor.hu weboldalnak, valamint Nephinnek, és az igazi toros köcsögök részére. Apátok faszát na hosszad neki Gizi. Szevasztok. Szevasztok. Ez itt az svtor. Ki a seggedben kotorrörrör. Bió. Vare. Fos. Permet. Ez. Ez az Isten baszta szargame, amiért még fizettem is, ezzel a szarral tolja a sok pipipipis is, mint például Nephinke, az svtor.hu oldalának fejlesztője, továbbá a játék védelmezője, kommentjeim kiselejtezője. Ő egy igazi menő toros, minden egyes kommentje kurvára okos is, ha szidni mered a játékot az weblapján, akkor kurva trollnak nyilvánítanak majd az oldalán. 50-es szinten a játékban a lehetőségek a következőkbe: jelentkezhetsz a laggos húgybalra, ahol egy FPS-el rohangálsz, majd megunod a faszba, elmehetsz még instázni, ha van benned kurázs, zsifény évekig kukázhatsz rá ember, de a legjobb lehetőség, hogy a fővárosban körözgetsz a speederen, amíg az agyad bírja a szerveren. S azt kérdezted tőlem, hogy mi is az a heat, elmondom neked, hogy az a szardarab, ami a pofádon ragadt immortál puppecs majmok meg hardok tortamiccal együtt pisálunk majd rátok. Hágyilkos Gizi, a szádba veri, és azon nyomban megfekszel. Hágyilkos Gizi, bűzös ingja, jaj. Az svtorig fújja a szél, és onnet tovább, Ez itten az svtor híradója, ahol elmondom, mi a játék sorsa, ahol mindenki nagy vígadva felköti magát az oszlopra, vigyázz, jön oszlopos papa, szétrugdalja a picsád, nyalogassa az anyád, svtorig terjed majd a retkes bűzös pádmés picsád. Aztat pedig Nephinke nyalogatja, Kiflie pedig heattal baszogatja, Pszichó pedig már réges-rég feladta, nem futja a feltöltésre. Svtoros, vs vovos, melyik a jobb? Hát, a szarom, sálálálálálála, a Sheet Warrior ugyanolyan, mint a WoW, a Warrior, egymásról lett koppintva, megtudta ezt a vovos maffia, ezért haldoklik a Biovare foskatlanja doing.